Kedves kollégák, sziasztok! Hadd kezdjem rögtön egy kérdéssel, alapvetően két kérdést szeretnék feltenni nektek. Az első az, hogy a 90-es évek, illetve a 2000-es évek elején ki az, aki Nokia vagy Ericsson telefont használ? Tegye fel a kezét. Második kérdésem, ki az, aki most Nokia vagy Ericsson telefont használ? Tegye fel a kezét. Tehát akármennyire nézem, egyet találtunk? Kettőt találtunk, hát körülbelül ilyen arányra számítottam egyébként, bevallom őszintén. Most ugye az a kérdés, hogy vajon a Nokia egyébként annak idején egy ilyen arányra számított volna-e, avagy sem. Én azt gondolom, hogy semmiképpen nem. Ugye hallottunk pont Kóbor Gyuritól egyébként a tervezésnek a nehézségeiről, hallottunk a Gézától az Ericsson, mire rakta ugye alapvetően az ő fogadását, és mennyire jött az be, illetve mennyire nem jött be. Én azt gondolom, hogy a Nokia annak idején, ugye, mint hatalmas nagy cég, és alapvetően egyértelműen domináns piacvezető cég, rengeteg ügyféllel, rengeteg készülékkel, fantasztikus növekedési track recorddal a háta mögött. Ő alapvetően, én azt gondolom, hogy elkövetett egy nagy-nagy hibát, annak ellenére viszont nekik volt egy tervük. Szóval they had a plan. Most amikor én csatlakoztam az energiaszektorba, én alapvetően telkó világból jövök, és beszélgettem egy pár kollégával itt a közmű szektorból, hogy milyen is ez a szektor, mit kell tudni, és nagyon sokan elkezdtek nyugtatni engem, hogy nyugalom Péter, nem kell itt radikális változtatásba gondolkodni, jó meg vagyunk, nagyok vagyunk, ügyfelek itt vannak, nem is nagyon akarnak az ügyfelek más tőlünk, mint amit nyújtunk, és van egy tervünk. Szóval megint ugye az van, hogy we had a plan. És ilyenkor eszembe jut egy híres sportember, nyilván ismeritek mindenki, a Mike Tyson-t, akinek volt egy baromi jó mondása, méghozzá ez úgy szólt, hogy everyone has a plan until he gets punched in the face. És én azt gondolom, hogy tulajdonképpen ez a mondás ez nagyon-nagyon áll egyébként itt a közmű szektor irányába is. Én azt javaslom, hogy mindenképpen kell nagyon komolyan foglalkoznunk a változás igényével. Ugye egy visszautalás még itt a Nokiás példára, azt nem tudom, hogy hányan tudjátok, hogy ez az almás cég, ez az Apple, ez mikor hozta a piacra az első iPhone-ját? 2007, szuper. Pontosan 2007. júliusban hozták piacra ugye az első iPhone-t. Ez alapvetően 10 év, kicsit több mint 10 év. És nézzetek meg, mennyi változás történt egyébként az elmúlt 10 évben. Csak ha abban gondolkodunk egyébként, hogy mondjuk én magam, mi így együtt, vagy éppen az ügyfeleink, milyen változáson mennek keresztül abban a tekintetben, hogy hogyan fogyasztják a különböző szolgáltatásokat, ennek megfelelően milyen elvárásaik vannak ugye a szolgáltatókkal szemben, hogy hogyan élik ők a digitális mindennapjaikat. Én azt gondolom, hogy egy hatalmas nagy változást látunk. És ugye ennek eredményeképpen én folytathatnám a példákat a tekintetben, hogy voltak nagy mamutok, mint a Nokia, és alapvetően eltűntek a süllyesztőben. Ugye mai nap már hallottuk a Kodak Moment, azt hiszem így nevezte a kollega, tehát a Kodak történetét. Ugyanígy, hogyha nézzük mondjuk az enciklopédiák piacát, ki az közülünk, aki mai nap mondjuk adott esetben egy információkeresést azzal kezdi, hogy leveszi a polcról az enciklopédiát, és azt próbálja pörgetni. Én azt gondolom, hogy nem sokan vagyunk, akik így kezdenék most az információkutatást. Ugyanígy, hogyha megyünk adott esetben akár a könyvpiacra, vagy éppen a videópiacra, ugye hol vannak már a videótékák? És sorolhatnám ezeket a szektorokat, amik gyökeresen átalakultak, azokat a cégeket, akik alapvetően nagyok voltak annó, de ma alapvetően vagy marginális játékosok, vagy egyáltalán már nem is léteznek. És ez a fajta diszrupció, ami ugye egész nap ugye folyamatosan itt volt előttünk, ez történik. Ezt nem lehet bezárni, ez nem olyan, hogy országhatárnál megáll, ez nem olyan, hogy egyik szektornál megáll, és a következőben nem történik. Alapvetően halad tovább, ugye, hogyha nézzük a bankszektort, nézzük a biztosítási szektort, nézzük az egészségügyet, mindenhol megjelenik, és megjelenik egyértelműen a közművek tekintetében is, és az energia tekintetében is. Egy kérdés egyébként, hogy ez milyen időzítéssel és milyen mélységben fogja az egész iparágat átformálni. Ugye egy példa, nem hallottam ma elhangozni például a Nest készüléket. Nem tudom, hogy ki ismeri ezt az okos termosztátot. Úgy néhányan ismeritek. Tehát például az, hogy a Nest készülék, ami már bent van az otthonokban, a Nest szerintetek kié?
Ki a tulajdonosa a Nestnek? A Google, így van. Tehát innentől kell a Google. Tehát alapvetően már a mi szektorunkban is megérkezett ugye ez a fajta diszrupció. Akár konkrétan ugye a számunkra nagyon-nagyon fontos mérő mögötti világban is már megjelent egy játékos, legyen ez a Google, legyen ez éppen a Nest készülékével. Na most, hogyha megyünk egy kicsit tovább, én néhány további olyan céget hadd hozzak még itt magunk elé, akik alapvetően ugyanúgy ott vannak a mindennapjainkban. Ugye ezek a Facebook, az Uber, az Airbnb. Az Uberről hallottunk egyébként ma már. Érdekes megnézni az ő cégértékeiket. És mondjuk ezeket a cégértékeket összevetve adott esetben hagyományos üzleti modell rendelkező cégekkel. Sőt, vessük egyébként össze egy éves magyar GDP számával. Nézzétek meg, tehát egy 124 milliárd dollár versus egy jelenlegi Facebook cégérték. Ez azt jelenti, hogy hatalmas nagy bizalom van egyébként investorok irányába, ugye ezen új üzleti modellek tekintetében. És akkor egy kérdés így magunknak, szerintetek mi a közös ebben a háromban? Facebook, Uber, Airbnb. Az ő üzleti modelljükben. No capex, Web 2. Egy nagyon fontos gondolat itt, ami szerintem egyébként alapvetően közös, ez pedig nem más, mint a zero, tehát hogy nulla. És hogy miért mondom ezt? Azért mondom ezt, mert hagyományos fejjel gondolkodva ezek a szolgáltatók, ezek úgy lettek teljes mértékben piacvezetői az adott szektoroknak, hogy tulajdonképpen nem rendelkeznek azokkal az eszetekkel, nem rendelkeznek azokkal az infrastruktúrákkal, ami egyébként az adott iparágakban jellemző. Mit is értek ez alatt? A Facebooknak egyetlen egy darab saját tartalma nincsen. Ugye? Akkor az Ubernek egyetlen egy darab saját taxia nincsen. Hogyha nézzük az Airbnb-t, egyetlen egy darab saját szállodája nincsen. Ennek ellenére abszolút módon piacvezetők, és nézzétek meg, milyen cégértékeket produkálnak. Tehát ők arra tették a voksukat, hogy hisznek egy olyan trendben, ügyféltrendben, ami nem más, mint a sharing. Az, hogy emberek egyszerűen, mi magunk, ügyfelek, egyszerűen szeretünk megosztani. Csak egy érdekes példa, az, hogy mennyire nem ragaszkodunk már ahhoz, hogy egyébként tulajdonoljunk. Azt tudtátok, hogy ugye Porsche-t mindenki akar. Vagy szeretne egyszer. Legalábbis én mindenképpen szerettem volna. Képzeljétek el, már ugye lehet Porsche-t havidíjas alapon venni. Ami azt jelenti, hogy megfelelő napokat kapok a Porsche-től. Nem az enyém az autó, de alapvetően az enyém, csak meg ugye shareljük. Tehát innentől kezdve már a Porsche-t is egyébként meg lehet szerezni, csak éppen havidíjas alapon, a sharingre alapozva. Tovább menve egyébként, én azt gondolom, hogy ezen sikeres cégek tekintetében rengeteg olyan terület van, amit ők használnak. Ugye nagyon sokat hallunk manapság ugye a big datáról, a data analyticsről, a predictive modellingről, a digitális csatornákról, az IoT-ről, a customer journey-ről. Ugye ezek nagyon sok esetben, nézzetek magatokban, nagyon sokszor, hogy legyintünk rá, hogy de hát gyerekek, ez buzzword, ugye? Big data, hát buzzword, majd egyszer jön. Én meg azt mondom, hogy az előző szlájdon látott cégeknek ezek alapvetően nem buzzwordök, hanem valódi tevékenységek. Sőt, azt mondanám, ezek az alaptevékenységei ezeknek a cégeknek. És ugye ez nagyon-nagyon érdekes, hogyha valaki buzzwordnek tekinti ezeket, vagy konkrétan ezek szerint dolgozik, és ezek mentén építi a kompetenciáit, és ezek mentén próbálja az ő jövőbeli megújulását biztosítani. Most itt a nemzeti közművek tekintetében mi ezt tudomásul vettük, és ebbe az irányba toljuk, ugye, amit a Gyuri prezentált délelőtt ugye a víziónknak megfelelően. Ezek azok a tevékenységek, amiket mi elkezdünk építeni és elkezdünk használni. Na most hogyan is néz ki egyébként egy ügyfél útvonal, egy customer journey ugye a közművek tekintetében? Én azt gondolom, hogy ez a 6 lépés, amit láttok, kezdve onnan, hogy potenciális ügyfelek felderítése, értékesítés, ügyfélszolgálati folyamatok, DSO, számlázás, folyószámlakezelés, hátralékkezelés. Ugye ezek azok a lépések, amik mentén alapvetően egy közmű ügyfél szépen végig megy. A mi célunk az, és itt nagyon-nagyon örültem, hogy a mai napon elhangzott az egyik előadásban az, hogy ami megkülönbözteti majd egymástól a cégeket, hogy ki lesz sikeres és ki kevésbé, az alapvetően az lesz, hogy mennyire ismerjük az ügyfeleinket. Tehát ez az ügyfélismeret, és az ügyfélismeretnek a mélysége. Ugyanis mi azt tettük egyébként magunk elé célként, hogy mi egy olyan
megoldást szeretnénk kihozni, amit egyébként úgy hívunk, hogy digitális ügyfélélmény platform, ami onnan indul ki, hogy van egy nagyon mély megértésünk az ügyfeleinkről a tekintetben, hogy hogyan is éljük egyébként mi magunk, de ugyanígy az ügyfeleink a mindennapjainkat a digitális világban. És onnan közelítve fogjuk átdefiniálni azt a fajta közmű ügyfélkiszolgálási modellt, amit jelen pillanatban láttok felrajzolva. Tehát egy olyan ügyfélkiszolgálási modellt szeretnénk piacra vinni, ami egyértelműen abból építkezik, ahogyan egyébként jelen pillanatban az ügyfeleink digitálisan élik a mindennapjaikat. És hogyha belegondoltok, ugye rengeteg olyan területet láttok ezen az ábrán, ami adott esetben egy jövőbeli közműnek az értékajánlatát kell tudja majd képezni. Csak hogy néhány példát mondjak, ugye itt van például a nagyon macerásnak tartott névátírás, vagy szerződéskötés. Ugye ez az a terület, amit egyébként adott esetben egy elektronikus személyigazolvánnyal, e-aláírással, stb. Nagyon ügyesen át lehetne forgatnunk. Vagy ugyanígy itt van egy diktálás, ugyanígy itt van nekünk ugye a sok-sok okos mérővel ugye maguk a DSO folyamatok. És itt van nekünk egy olyan területünk, amit már alapvetően ma is nagyon komolyan csinálunk, és ma is nagyon komoly eredményeket tudtunk elérni. Ez pedig nem más, mint a számlázás és a fizetés kérdése. Úgyhogy itt egy konkrét példát hadd mutassak nektek, és az alapvetően, Gyuri, neked is szól, mint kvázi siker sztori, hogy a tegnapi napon alapvetően sikerült egy idei évben megcsinálnunk 225 000 új e-számlás ügyfél darabszámot, ami azt jelenti, hogy egy év alatt, kvázi 11 hónap alatt sikerült 225 000 darab ügyfelet papíros számlázásról, adott esetben készpénzes fizetésről átterelnünk egy abszolút elektronikus számlázásra és valamilyen elektronikus fizetésre. Én azt gondolom, hogy ez egy fantasztikus nagy teljesítmény, ez a 225 000 új ügyfél, e-számlás ügyfél. A kérdés nyilvánvalóan az, hogy ez mennyire fenntartható, ez a nagyon-nagyon szép meredek görbe. És egy statisztikát hadd mutassak, ez alapvetően egy piackutatásból származik. Itt azt látjátok, hogy kifejezetten a számlázás és a számla fizetés módját tekintve hogyan is áll a közmű szektor azokhoz a szektorokhoz képest, amit azt gondoljuk, egy kicsit már előrébb jár ebben a digitalizációban, legyen az például a mobil szektor. Ugye azt látjátok, hogy a közműszektor minden inkább közműszerű egy szolgáltatás, annál inkább ugye el van maradva azokhoz a kicsit előrébb járó szektorokhoz képest, amit alul láttok. Ez nekem azt sugallja, hogy igen, ez a fajta meredek növekedés, ez akár a mai nap is fenntartható. Tehát igenis van lehetőség még bőven tovább haladnunk ezen az úton. Most ez ugye mai napról szól, és hogyha kicsit előrébb tekintetek, ugye itt az elkövetkező néhány évben ez a fajta felpörgött változás, amin egyébként mindannyian keresztül megyünk, ez folytatódni fog. Ennek megfelelően az a bázis, akire ezt a digitális ügyfélélmény platformot mi tervezzük, ez a bázis folyamatosan növekedni fog. És egy utolsó gondolatot engedjetek még meg. Ugye itt a Henry Fordra utalva volt ugye ez, hogy mit akarhatnak az emberek. Itt volt az, hogy hát gyorsabb lovat. Na most egy dolgot mindenképpen szeretnék leszögezni, hogy mi semmiképpen nem szeretnénk ebbe a hibába esni, tehát mi nem egy gyorsabb hernyót szeretnénk. Na most ez igazából azt is jelenti, hogy nekünk van egy nagyon komoly tervünk és elképzelésünk, és tényleg itt engedjétek meg, hogy ha bár már inkább ilyen családias hangulatban vagyunk, de mindenképpen szeretném azt a lehetőséget megragadni, hogy ebben a munkában, amikor egy digitális ügyfélélmény platformot építünk nemzeti közműveken belül, hogy ezt a platformot tekintsétek úgy, hogy ezt egyedül nem feltétlenül fogjuk tudni megcsinálni. Tehát nagyon komolyan számítunk partnerekre, legyenek azok bankok, legyenek azok egyéb fontos üzleti partnereink, legyen az éppen a szabályozó, legyen az éppen a tulajdonosi kör. Tehát mindenképpen szeretném, hogyha ezt úgy tekintenétek, ahol alapvetően nemzeti közművek színekben mi abszolút nyitottak vagyunk együttműködésre. Úgyhogy köszönöm szépen, ennyit szerettem volna elmondani.